Na, üdvözlünk titeket az első YouTube videónkba. Egy kérdezfelelekkel készültünk, úgyhogy fogadjátok nagyon sok szeretettel. Insta sztoriainkba kiírtuk, hogy kérdezzetek, és akkor igazából ezt olvassuk fel. Hányadikos vagy, és minek szeretnél tovább tanulni? 5-es leszek, és fodrásznak és tetkósnak szeretnék menni. Ezt így el is döntötted full? De még nem biztos. Mitől függ? Hát majd attól még, akkor majd még eldöntöm, mi akarok lenni. Mit szerettek a legjobban a videózásban? Hát én azt szeretem benne, hogy tényleg nagyon-nagyon könnyen meg tudnak ismerni az emberek, meg így konkrétan ugye 2 hónap alatt a TikTokon megnövekedett, vagy megduplázódott a követőim száma, és ha elmegyünk egy egész napra valahova kirándulni, oda jönnek, vagy 3-an, 4-en, 5-en képet kérni, és ez amúgy nekem még az elején nagyon rossz volt, én amúgy nagyon nem szerettem azt, de kezdem megszokni, és ez is egy ilyen jó, úgymond tulajdonsága a videózásnak, hogy sok ember ismer meg sok olyan lehetőség nyílik meg előtted, ami akkor nem nyílna meg, hogyha nem videóznál. Te mit szeretsz a legjobban a videózásban? Hogy ugye felismernek, meg sokan nézik meg szeretek, nem tudom. Szeretsz szerepelni, nem? Mi a tájpotok, bocs, ha rosszul írtam? Miből? Hát fiúból, ember, miből? Hát nekem barátom van igazából. Mondjad, ő a tájpom. Hát ő a tájpom, ja. Barna, szám, barna haj. Hát magasabb legyen nyilván, ilyen 170, meg 180 között legyen. Ha kinézetről beszélünk, akkor így ennyi, tackó is fontos nekem. A belső, hát nyilván, hogy normális legyen, segítőkész, tudjak vele beszélgetni, és ja, hát igazából ezek. Nekem az mindegy, hogy szőke vagy barna, barna sem, nálam is legyen magasabb, hát amúgy ugyanazt tudom elmondani. És max 2 évvel idősebb nálam, és nekem ennyi. Belülről meg legyen kedves, törődő. Te most a barátomról beszélsz? Nem. Közted és mire közt hány évkor különbség van? 10. Egyébként 9 és fél. Én augusztusban születtem, ő márciusban. Mikor lesz YouTube-on videó? Most. Milyen autót vettél? Scirocco. Volkswagen, Scirocco. Das Auto. Mindig keverik a Golffal, ezért is van egy olyan hang TikTokon, hogy szia, igazából angolul van, de a lényeg az, hogy szia, Volkswagen vagyok, de mindenki Golfnak hív. Nagyon-nagyon szeretem, államautóm volt, és jelenleg így nagyon bele vagyok szerelmesedve az autómba. Majd lesz olyan videó, hogy megszivatod Ginát? Nem. Igen. Nem. De. Nem, ez ilyen. De. Sokat szoktatok veszekedni? Amúgy mostanában nem, mert konkrétan az van, hogyha veszekedni próbálok Mirával, mert éppen valami olyat csinált, és akkor így próbálom lecseszni, akkor lesz arra. Úgy csinál, mint aki nem hall, nem lát. Olyankor csak így van, és ennyit Hát komolyan. És veszekedni nem tudsz vele, mert egyszerűen leszarja az egészet. Úgyhogy nem szoktunk veszekedni. Te meg nem szoktál ideges lenni rám, nem? Szoktál? Mikor? Nem. Van házi állatod? Van 2 tacskó, egy fiú meg egy lány, barna, fekete. Szeretjük őket. A fekete a lábánál barna, a barnának meg a hátán fekete. Hogy tudsz együttműködni a Shinnel? Ez egy nagyon jó kérdés, mert úgy nem emlékszem én se rá, hogy kezdődött. Azt hiszem, hogy megkerestek még réges-rég egy ilyen, hát úgy van ez a partner programjuk, és hogy kiválasztottak, és be lehetett jelentkezni, és igazából azóta van, így havonta küldik a projekteket, kampányokat, és akkor mindig lehet így választani, ugye az adott kampányon belül le vannak szűkítve, hogy miből lehet választani, és akkor így ennyi igazából. Melyik hasstílus szereted jobban, a vasat, vélyes göndör?
Göndör. Mi a szakmád? Nekem nincs szakmám, én egyetemen vagyok, jogásznak tanulok, igazából 4 év és befejezem az egyetemet, az már nem sok. Úgyhogy jogász leszek, az, hogy szeretnék-e tovább tanulni még, tehát, hogy szakosodni, hogy ügyvéd, ügyész, bíró akár, de bíró nem, az még a jövő kérdése, egyelőre nem. Mire szeretnél-e műkörmöd, és ha igen, akkor milyen? Miért? Szeretnék, és elsőnek még csak franciát. Ilyen kis lightival bekezdjük, és Igen, akkor utána és majd... a alapnak nem olyan, mint a tiéd, hanem ilyen téglalap. Hát az a francia. Szorosabb lett a kapcsolatotok, amióta együtt videóztok? Amúgy szerintem igen, én pont ezen gondolkoztam a múltkor, hogy azóta minden egyes este bejön Mira, hogy csinálunk-e videót, mikor csinálunk videót, milyen videót, neki ilyen ötlete van, neki olyan ötlete van, és szerintem igen. Szerinted? Szerintem is. Meg amúgy is, ha nem csinálunk videót, mert neki mondjuk nincs kedve, vagy nekem nincs, akkor is bejövök, nem tudom, beszélgetni, videót nézni, meg ilyenek. Ja, állandóan fújja nekem a hülyébbnél hülyébb kérdéseit, mondatait. Tényleg konkrétan én néha már olyan fáradt vagyok, hogy csak így vagyok, és így nézek ki, és Gina, ezt nézd, azt nézd, ezt nézd, ki vagyok készülve idegileg, de csak annyit mondom, hogy oké. Valamikor, vagy amikor nagyobb leszel, szeretnél iPhone-t. Nekem már volt iPhone-om, csak szeretnék, még mindig, csak nekem az a baj az iPhone-nal, hogy hamar merül, és nekem hetente kellett 2 hetente. Az a jobb változat, hogy 2 hetente kellett új töltőt venni hozzá, mert nem volt jó. Hát már így húzott ki. Csoda, hogy elromlik. Én lassan húzom ki. Ó, ez amúgy érdekes kérdés. Ha lenne egy épület, ami csak a tiéd, akkor melyik üzletek lennének, és ki menne veletek? Melyik üzlet lenne? Szerintem biztos, hogy egy Douglas, az fixen, meg valami kínai bolt szerintem, ahol vannak ilyen buldak rámenek, meg ilyenek. Neked? Nekem. Sensei New York Teddy. New Yorker, nem New Yorker, na! Jó van. Teddy. Én Tesco! még hozzáteszem a Rossmann-t. Tesco! Na, és kik jönnének velünk? Hát én egyedül mennék. Az velem ne jöjjön senki, majd én. Te vinnél engem? Nem, Hát. én mennék veled. Szülinapod mikor van? Március 9. Az is kell, hogy milyen év. Mi az a Nem, szerintem nem. Hát, hogy a 10 évesek, akkor csak ki tudjátok számolni. Ne legyetek gagyi. Szia! Szia, Gina, kiskorodban mi akartál lenni, ha nagy leszel? Énekes és színész. Igazából ezt nem azért, mert hogy én nagyon szerettem énekelni, meg színészkedni, egyáltalán hangom nulla. Színészkedésre tekintve meg nagyon-nagyon félénk vagyok. Hanem azért akartam csak ezek közül, a szakmák közül valamelyikbe elhelyezkedni, mert hogy ugye a hírnév. Én nagyon-nagyon hírnévre voltam éhes kiskoromban is, és én tudtam, hogy híres akarok lenni, csak nem tudtam, hogy hogy. De már szerintem jó úton haladok. Na, ennyi lett volna az első videónk. Kommentbe írjátok meg mindenféleképpen, hogy milyen videókat szeretnétek látni, és akkor próbálunk minél hamarabb jönni a kövi videóval. Ide. Sziasztok!